Sziasztok! Nemrég kaptam egy kérdést azzal kapcsolatban, hogy mit tegyünk, hogyha van egy kész könyvünk, amit ki szeretnénk adatni valamilyen formában. Azt hiszem, hogy legalább egyszer minden író és illusztrátor palánta fejében megfordult már ez a kérdés, az enyémben legalábbis jó néhányszor. Úgyhogy arra gondoltam, hogy megint videóformában reagálok, hát hogyha ti is hasznosnak találjátok. Először felolvasom az eredeti levelet, aztán megbeszéljük, hogy mit tennék én hasonló helyzetben. Kedves Orsi, olyan kérdéssel fordulnék hozzád, hogy bár a szakmám építőművész, amikor egyetemre jártam, volt alkalmam egy fél évben gyerekkönyvillusztrációt tanulni. Készült egy már létező meséhez egy általam készített illusztráció, ami szerintem és az oktatóm véleménye szerint is nagyon jól sikerült, és arra jutottam, hogy ki szeretném adatni. Van esetleg valami jó tanácsod, hogy hogyan érdemes ezzel elindulni, esetleg megkeresni kiadót, aki a jelenlegi verziót forgalmazza? Nagyon köszönöm előre is a segítséget. Üdv, Ingrid! Szia, Ingrid! Először is fontos tudnod, hogy én sosem adattam még ki előre elkészült munkámat. Jellemzően a kiadók kerestek fel engem, hogy illusztráljak egy adott szöveget, ezért inkább azt tudom elmondani, hogy én hogyan állnék neki hasonló helyzetben. Szóval a siker receptje az nincs a kezemben, de amennyi tapasztalatom van a könyvkiadással, azt szívesen megosztom. Szerintem két irányba tudsz elindulni, vagy azt mondod, hogy tényleg kiadót keresel, vagy elindulsz a magánkiadás irányába. Magánkiadással sokan próbálkoznak, mert jóval nagyobb a megtérülés lehetősége, és sokkal kevesebb ilyen ajtón kell végigkopogtatni hozzá. Nyilván sokkal nagyobb a kezdeti költség, mert neked kell állnod a nyomtatás, marketing költségeket, de érdemes lehet költeni mondjuk korrektúrára, esetleg egy tördelővel vagy grafikussal is átnézetni a kész anyagot, hogy biztos rendben legyen, mielőtt kinyomtatsz, nem tudom, néhány száz példányt. Én személy szerint magánkiadással akkor adatnám ki a munkámat, hogyha már lenne mögöttem egy olyan követőbázis, akik megbíznak a munkámban, mert a nullából fizetőképes közönséget felépíteni szerintem elég nagy falat, bár nyilván nem lehetetlen. Valószínű, hogy ha magánkiadásban akarnám megjelentetni a könyvemet, akkor felhúznék rá egy crowdfunding kampányt, mondjuk Indiegogon vagy a GoFundMe-n keresztül, hogy előre legyen némi rálátásom arra, hogy lesz-e kereslet egyáltalán erre az egészre. Hogyha abból az derül ki, hogy nem elég kelendő a könyv, akkor nem hiszem, hogy belefektetnék sok százezres vagy akár milliós tételt abba, hogy ezt megvalósítsam. Ha viszont van érdeklődés, akkor jóval nagyobb profitra és művészi szabadságra számíthatsz ezen az úton, mint hogyha kiadóval dolgoznál. Magánkiadásnál azért is fontos ez a követőbázis, akikre számíthatsz, mert amennyire én tudom, a magyar könyvpiac erősen szkeptikus a magánkiadású könyvekkel kapcsolatban. Sok könyvesbolt nem is hajlandó bevenni őket, még akkor sem, hogyha az író vagy az illusztrátor már valamilyen más könyvkiadós munkából ismert. De a különböző könyves magazinok sem nagyon hajlandók beszélni a magánkiadású könyvekről, úgyhogy a promóció lehetősége limitáltabb. Ennek van egy olyan oka, hogy végtelen sok borzalmas magánkiadású könyvet adtak már ki. Sokan azt hiszik, hogy a könyvkiadóval való munka az ismerettségen múlik, és nem hajlandók szembenézni a ténnyel, hogy a munkájuk egyszerűen nem elég jó. Ez nem jelenti azt, hogy ne kerültek volna piacra szuper magánkiadású könyvek, inkább csak arra kell felkészülni, hogy a könyves világban dolgozók eleve így grimaszolni fognak, hogyha bejelented, hogy itt a magánkiadású könyvem. A másik út, hogy keresel kiadót, akit érdekelhet a munkád. Ha én ilyen helyzetben kiadót keresnék, akkor először is csinálnék egy gyűjtést arról, hogy kik azok a kiadók, akiknek a profiljába vág a munkám, tehát témájában vagy vizualitásában már adtak ki hasonló könyvet. Ezt megteheted úgy is, hogy beülsz egy napra egy könyvtárba, vagy végiglátogatsz pár könyvesboltot, és elviseled az eladók szúrós tekintetét, akik nem értik, hogy miért nézelődsz ott órákon keresztül. Hogyha ez megvan, akkor megpróbálnám kinyomozni, hogy a kiadónál ki az a konkrét személy, akivel érdemes lehet felvennem a kapcsolatot ez ügyben. Én fontosnak tartom éreztetni a másik féllel, hogy
ő is ember, tehát igyekeznék nem egy ilyen nagyon általános levelet írni, amiből esetleg arra lehet következtetni, hogy ugyanezt a levelet mondjuk 10 másik embernek is elküldtem, tehát személyre szólóan írnék az érintettnek, név szerint megemlítve őt. Én első körben nem önteném rájuk a komplett anyagot, inkább megkérdezném, hogy fogadnak-e kéziratot jelen pillanatban, és hogyha igen, akkor küldhetek-e szinopszist, vizuális mintát, nem tudom, bármi egyebet, és mi az a formátum, ami számukra a legalkalmasabb ehhez. Ha kapok pozitív választ, akkor sem mindjárt a teljes anyagot küldeném el, hanem mondjuk 2-3 oldalpárt, és a könyv szinopszisát mondjuk 2-3 bekezdésben, feltéve, hogy nem kifejezetten a készanyagot kérik. Szerintem érdemes észben tartani, hogy ezek a kreatív vezetők is elfoglalt emberek, emiatt fontos, hogy rövid, tömör és lényegre törő legyél. Ha itt olyan anyagról van szó, ahogy írtad is, ami már egy ismert szöveg, vagy akár ők már kiadták korábban, akkor ez a szinopszis rész, ez akár ki is maradhat, de esetleg írhatsz pár sort a képi világról is, hogy szerinted ez miért jobb, mint az eddig megjelent verzió. Még itt zárójelben azt is megjegyezném, hogy ha meglévő szöveggel dolgozik az ember, akkor ez lehet, hogy szerzői jogi védettség alatt áll, és mondjuk egy adott kiadó megvásárolta a kiadás jogát, most hasamra ütök 20 évre, tehát ilyen alapon is visszautasíthat egy-egy kiadó, hogy nekik nincs joguk kiadni az adott szöveget. De ha mindezek után is érdeklődnek, akkor valószínű már rá lehet kérdezni, hogy hogyan tovább, ők hogyan képzelik el az együttműködést, milyen szerződéssel tudnátok dolgozni, stb. Szerintem jó, ha felkészülsz rá, hogy esetleg kérnek majd változtatást ezen azon, tehát nem biztos, hogy 100%-ban elfogadják a munkát úgy, ahogy van, vagy legalábbis, hogyha te nem szeretnél változtatni semmin, akkor ezt érdemes előre tisztázni, hogy ez a mű így egy kerek egész, és ennek fényében döntsék el, hogy elfogadják vagy nem. Van olyan ismerősöm, aki azért döntött a magánkiadás mellett, mert nem akarta, hogy mások is beleszóljanak a kreatív döntéseibe, de az én tapasztalatom az volt, hogy ha egy kiadó kért tőlem valamit, akkor azt általában okkal kérte, szóval én személy szerint nem veszem annyira magamra, hogyha változtatni szeretnének a kreatív koncepción, de ez teljesen rajtad múlik, hogy te hogyan állsz hozzá ehhez. Bár ez nem egy személyes tapasztalat, de azért azt gondolom, hogy jó, ha felkészülsz rá, hogy esetleg nem kapsz választ. Mármint úgy értem, hogy nyugodtan növesz vastag bőrt az arcodra, és ne sértődj meg, hogyha nem válaszolnak, ez abszolút benne van a pakliban. Ebből nem kell feltétlenül messze menő következtetéseket levonni, ez nem jelenti azt, hogy rossz a munkád, csak valamiért nekik most nem passzol be. Ha nem kapsz választ, vagy negatív választ kapsz, akkor se add fel, keresd másik kiadót, még talán külföldivel is érdemes lehet próbálkoznod, mert egyrészt vannak olyan témák, amikre a magyar piac nem fogékony, míg más európai országokban mondjuk jól mennek ezek, másrészt a magyar közönség vizuálisan is egy kicsit mást igényel, mint például mondjuk a spanyol, úgyhogy, és ezt a kiadók tudják, úgyhogy ennek fényében kell döntened. Szerintem ilyenkor fontos elengedni azt a koncepciót, hogy a könyv a gyereked. Természetes, hogy érzelmileg kötődsz ahhoz a projekthez, amiben szíved, lelked beletetted, és valószínű nem is sikerülne túl jól, hogyha a készítés fázisában nem szeretnéd úgy, mint a gyerekedet. Én is így szeretem, de ha már elkészült, akkor nem árt, hogyha egy kicsit eltávolodsz tőle, és átgondolod, hogy megtérülhet-e a kiadásba fektetett összeg, mert egy könyvkiadó pontosan ebből a nézőpontból fogja mérlegelni a kérdést. És szerintem, hogyha magánkiadásban gondolkozol, akkor is jól teszed, hogyha ránézel ebből a nézőpontból is. Persze az is jó válasz, hogy a megtérülés esélyét te nem tudod megítélni, de a kiadói visszajelzések ebben sokat tudnak segíteni. Hogyha például több kiadó egymás után nem minősíti mondjuk piacképesnek a könyvemet, én személy szerint nem hiszem, hogy ezt nagyon felülbírálnám, mert azt gondolom, hogy nagyobb belelátásuk van ebbe az iparágba, mint nekem. De számtalan példa van arra is, hogy tévedtek. Most itt az első klasszikus, ami eszembe jut, az a Harry Potter, amit én nem is tudom, hogy hány kiadó utasított vissza, mire a Bloomsbury elfogadta.
És akkor itt még azt is hozzáfűzném, hogy ha nem minősítik piacképesnek a könyvet, az nem feltétlenül jelenti azt, hogy nem jó. Egyszerűen csak azt jelenti, hogy a célcsoportnak egyenlőre nem felel meg, és a kiadó nem szeretné vállalni a kiadásra járó anyagi kockázatot. Még az jutott eszembe így a végére, hogy természetesen sokan vannak olyanok is, akiknek a megtérülés nem szempont, egyszerűen szeretnék a könyv formájában látni a munkájukat, vagy ajándékba adni, és ez is teljesen valid megközelítés, nincsen vele semmi gond. Az egyetlen fontos dolog, hogy előre gondold át, hogy mik a kockázatok, és mik a céljaid a kiadással. Remélem, hogy nem vettem el a kedved, mert a próbálkozással semmilyen kockázatot nem vállalsz, sőt, simán lehet, hogy még tanulsz is belőle egy csomót. Hogyha jó fej egy kiadó, még az sem kizárt, hogy ha nemet is mondanak, akkor is megindokolják, hogy miért nem, ami szerintem elképesztően nagy segítség lehet. És sok kiadó kifejezetten örül az új arcoknak, úgyhogy mindenképpen hajrá! Nektek nézőknek is remélem, hogy segítettem egy kicsit, és hogyha egy kicsit mélyebben ismerkednétek a magánkiadás műfajával, akkor ide linkelek egy másik videót, ebben Hódi Katával, a Pipacsos Mesék szerzőjével beszélgetek. Ez a könyv is magánkiadásban jelent meg, és a beszélgetésben erről a kiadási formáról kérdezgettem Katát. Köszi, hogy itt voltatok ma is, és hamarosan újra találkozunk. Sziasztok!